A város életében jelentős szerepet tölt be a Bói Polgárőr Egyesület. Az ő mindennapjaikba nyerhettek bepillantást az érdeklődők hétvégén a Bói Sporttelepen. Ez az első hagyományteremtő szándékkal polgárőr családi és szakmai nap, aminek gyakorlatilag az lenne az üzenivalója, és azért csináltuk ezt, igazából ez egy líder pályázat keretein belül alakul meg, amely kicsit megismertetjük a polgárőrség működését, megszerettetjük, hát ha szeretnének még a tagjaink körébe lenni, illetve azt, hogy minél nagyobb bizalmat nyerjünk el a lakosság és a környékbeliek körében. A polgárőrség alapvető feladata benne van a nevében. Én ezt mindig úgy apostrofálom, hogy a rendőrség és a lakosság közötti kapocs, amiben a rendőrök ugye az elfoglaltságuk miatt, esetleg olyan kompetenciájuk miatt nem tudnak segíteni, mi azonnal tudunk erre reagálni. Alapvetően önkéntesek vagyunk, önkéntes alapon, de mindenki, aki csinálja, elkötelezett benne, és szeretettel tesz egy kicsit a társadalomért. Ugye a polgárőrségnek két alapvető társszerve van, az egyik az a rendőrség, a másik a tűzoltóság katasztrófavédelem. Katasztrófavédelem azért, különösen a Bói Polgárőr Egyesület, aki egy települési mentőcsoportot is üzemeltet, tehát települési mentőcsoportja van, és ennek keretein belül a tűzoltóság katasztrófavédelem partnerünk. A rendezvényen részt vettek az ifjú polgárőrök is, akik közül többen azt tervezik, hogy felnőttként is megmaradnak az Egyesület kötelékében. Az ifjú polgárőr az 14-től 18 éves korig tart, és nem felnőtt felügyelete nélkül nem mehet sehova, de jóformán ugyanazt a feladatot látja el, mint a felnőttek. Ugyanúgy felügyeljük a rendezvényeket, nézzük azt, hogy fenntartjuk a rendet, senki nem menjen be az elzárt helyekre. A gyerekek beülhettek egy oldtimer és egy mai tűzoltóautóba, motoros kresszvetélkedőn vehettek részt, valamint megismerkedhettek nem csak a polgárőrök, hanem a tűzoltók és a rendőrség munkájával is. Erről a tűzoltóról annyit lehet tudni, hogy oldtimer jármű, tehát 1960-as évjáratú, egy V6-os 8000 köbcentis léghűtéses motor van benne, és az egyik kedvencem a gyűjteményemben. Minimális javításokat hajtottunk rajta végre, ezt így megőrizték, összesen 21 ezer kilométer van benne. Valószínűleg nem sok dolga volt, ez Németországban autópályán egy kivonuló jármű volt. Az egyik legizgalmasabb program az volt, hogy a gyerekek kipróbálhatták, hogyan kell használni a tűzoltó fecskendőt.